Na Hali, az előző videómban kicsit kielemeztem a dzsungel könyvében lévő állatokat, és meséltem az adott állatoknak, meg alapjáraton az indiai dzsungelnek a brutalitásáról, vagy annak nem létezéséről, miközben próbáltam azért témához közel maradni, és nem túl messzire vándorolni tőle, szóval kimaradt egy-két dolog, melyet jogosan ki is emeltetek. Mint például az orángutánok természetes körülmények között rohadtul nem élnek Indiában. Igaz, Lajcsi ott volt a Baloo kapitány sorozatban is, ami tudtommal nem csak Indiában játszódik, és valamiért Baloo folyamatosan drag királynéként viselkedett, illetve különféle titkos szolgálatokon vettek részt, szóval az is lehet, hogy valami mélyebb dolog van mindenek mögött, és indokkal volt Indiában véletlenszerűen egy orángután. Bár inkább befogom a pofámat, mert szerintem a Miklós patkány meg a CIA így is ki akar nyírni, de témára és túlnyújtott bevezetőre visszatérve, a videóban kimaradt egy-két dolog, amit egyesek elvártak volna, hogy megemlítsek. A leggyakoriban emlékeztetett dolog, amit kiemeltetek, azok a kivételek voltak állatok által gondoskodó szándékkal, ami amúgy is tervben volt, ám nem akartam az előző videót túl hosszúvá csinálni, ennek az infónak a megemlítésével sikeresen reklámoztam az előző videót, amit ha nem láttál, akkor mindenféleképpen csekkolj, ez leegyszerűsítette a videónyitás írását, amiért hatalmas nagy köszis kacok, és végül, de nem utolsó sorban, szerintem jobb ez egy különálló videóként, mint sem egy pici részletként. Az állatok állatokból vannak, és nem nagyon lehet őket hibáztatni, amikor úgy viselkednek, mint saját maguk. Amikor egy tigris megvadul egy showműsor közepén, akkor a tigris nem megvadult, hanem a tigris nemes egyszerűséggel megtigrisült, és az, hogy elkerüljük az állatok általi konfliktusokat, az inkább rajtunk múlik, mint sem rajtuk. Ugyanezt, vagyis majdnem ugyanezt elmondtam az előző videó végén is, no meg a videó nagy része arról szólt, hogy mennyire veszélyesek általánosságban az adott mesében leledző állatok a valóságban, viszont mindig be lehet csempészni egy mert a nap végén az állatok is élőlények, akikben van érzelem, és néha úgy néz ki, mintha megmagyarázhatatlan módon úgy döntenének, hogy majdhogy nem emberi gondolkodással állnak hozzá valaminek, és a természetes ösztöneikkel széllel szembehúgyoznak, vagyis akarom mondani, az ösztöneikkel szembeszállnak. Igaz, a mai videóban leledző delikvensek, vagy azoknak az örökbefogadó szüleik lehetséges, hogy inkább csupán egy ösztön által voltak veszélynyelve, ami felülírt minden mást is. A szülői ösztön. És igen, szülői ösztönt mondok anyai helyett, nem azért, mert próbálom alulértékelni az anyai törődést, hanem mert meg kell adni az apukáknak ugyanazt a tiszteletet, ami kijár nekik, mint ahogyan az összes tiszteletlenséget, amikor lelép egy cigért vagy tejért és nem jön haza. Persze ugyanúgy kiemelném, hogy az állatoknak nincsenek moráljai, és csak azt teszik, amik nekik adott, kivéve a kivételek. És azt is megjegyezném, hogy ebben a videóban nem fogok különfogadó apákról beszélni, mert nem nagyon fordult elő, hogy egy hím állat fogadjon örökbe egy másik fajnak a kölykét, de lehet, hogy majd valamikor lesz mostoha és biológia apákról is videó, de most térjünk vissza az érdekes fajos kakuktojásokhoz. Tökéletes kivételnek kezdhetjük a tigris történeténél, aki kismalacokat kezdett el nevelni Thailandban a Sri Raha tigris állatkertben, miután elvesztette a saját kicsinyeit, mert elvileg az anyai ösztön annyira tombolt benne. Ja. Több kép is van, ahogyan a tigris gondoskodó módon szoptatja a kismalacokat, akik kis csíkos pulcsikat viseltek. Már csak az a kérdés, hogy kaját leszámítva miért is tartottak kismalacokat egy tigris állatkertben? Igen, lelövöm a point, a sztori nem annyira szívmelengető, mint ahogyan el volt terjedve. A tigris valójában rá volt erre az egészre manipulálva, aztán egyik nap meg is tigrisült a tigris. Természetesen egy több száz kilós tömör izomcicus nem lehet egyszerű moralitással manipulálni, szóval az állatkertben lévő csodabogarak emberhez hű módon nekiálltak Istent játszani annak érdekében, hogy vonzzák a látogatókat. A tigris kiskölykora óta malacokkal volt tartva, és egy anyacoca által volt etetve annak érdekében, hogy ne tekintse a malacokat ételnek. Amikor nagyobb volt, akkor valószínűleg elkezdték betanítani arra, hogy egyszer ne egye meg a malacokat, illetve arra, hogy szoptassa is őket, mert egyébként az összes látogatás előre volt mindig tervezve katasztrófa elhárítás érdekében. Plusz a tigris valószínűleg mindig tele lett etetve, hogy még véletlenül se gondoljon semmi olyanra éhségből, no meg igaz, ez nincsen bizonyítva, de valószínűleg a tigris be is volt drogozva, mert az állatkertnek szokása volt szereket nyomatni egyenesen a tigrisek mentáljába, hogy nagyon értelmes látogatók tudjanak velük fotózkodni. No meg egyébként
egyébként a hely még illegálisan árult tigriseket, kínozták őket azért, hogy trükközzenek, nyomorult módon nem jól regulálva szaporították őket, amellett, hogy a körülményeik is rosszak voltak. Végül ez a pokolgödör 2021-ben zárt be végre egy bizonyos világjárvány miatt, nem pedig a disznóságaikért, szó vicc nem direkt írva. Na de nem minden kivétel a kivételben egy kivétel, mert attól még előfordult nem egyszer, és valószínűleg még fog előfordulni, hogy egy állat egy teljesen másik faj kicsinyeit úgy kezeli, mint a sajátjait, pedig semmi indoka nincsen rá. A következő esetben megint tigrisekről van szó, és ez a történet is szomorúan kezdődik, amikor is egy tigris anyuka nem volt hajlandó az újszülött kölykeit nevelni. Nem nagyon volt indoka, hogy elutasítsa őket, de sajnos ez egy viszonylag gyakori jelenség állatkertekben. Szóval a kis tigrincsek belettek fogadva egy meg nem nevezett Golden Retriever anyuka által. Persze nem egy komplett dokumentációs örökbefogadásra kell gondolni, de pont akkor nemrég születtek neki kölykei, és a gondozók úgy gondolták, hogy miért is nem, megér egy próbát elnézve, hogy milyen a kutyák természete, ez egy működő formula volt már akkoriban is, sőt egy régebbi videóban még említettem is, hogy fogságban tartott gepárdoknak sokszor van kutyaszobatársuk, hogy ne szorongjanak annyit. A még kicsi csúcsagadozók szépen lassan belettek mutatva a kutyaanyunak és a kölykeinek, aki elfogadta őket helyben. A kutya saját kölykei mellett szoptatta a fiatal kánok, tisztán tartotta őket, és teljes mértékben sajátjaiként nevelte őket. Míg a tigrisek nem panaszkodva elfogadták az új családjukat. Amikor már elég nagyok lettek, akkor viszont jogosan el lettek választva a kutyáktól, mert jobb félni, mint megijedni, és ezzel megőrizni a sztorit még egy emlékeztetőnek, hogy mi nem érdemeljük meg a kutyákat, ám mindannyiuk megérdemli a legjobbat, amit a világ képes nyújtani. És ezzel a jó természetükkel teljesen megértem, ha egyesek azt mondják, hogy hát ez nem valami fel, mert mégiscsak van különbség egy olyan jó indulatú állat, mint egy kutya, és valami sokkal agresszívabb között, mint mondjuk egy házi macska, amik unalmukban képesek más kisebb fajokat a kihalásba hajszolni. Szóval éppen ezért hozom fel Rokit a mókust Bakacsin nélkül, aki miután kiesett az üregéből, mert az anyja valószínűleg múlt idejűvé vált, be lett fogadva egy embercsalád által, akik nem voltak sokáig a mostohaszülei, mert az akkor megkölykezett macskájuk Emi azt mondta: ez a kis nyomorult mostantól egyikre az én nyikogóimnak. Ugyanúgy, mint a saját kölykeivel, Emi tisztán tartotta, védte és etette is Rokit rendszeresen, miközben Roki is egyre jobban kezdte magát a cicák között érezni. Oké, arról a sztorik nem beszéltek, hogy Roki mókus vagy macska szinten volt-e pszichopata, de az aranyosabb macska szokásokat, mint a dagasztást és dorombolást átvette mostoha anyjától és testvéreitől, miközben nem féltve az életét játszott a tesókkal és aludt összegömbölyödve Emin. Természetesen Rokit ezután nem lehetett visszaengedni a vadonba, és őszintén szerintem az utcára kiengedni sem lenne túl biztonságos, tekintve, hogy nem fél se az emberektől, se a macskáktól, ami egy speedrun a más világban szinte minden állatnak. De elvileg Roki egy kellemes életet élt, mint macskus. Viszont hasonló szokatlan meglepetés örökbefogadások történnek a vadonban, emberek nélkül is itt meg ott. Az előző videómban szerintem eléggé kiveséztem azt, hogy a leopárdok miért nem tartoznak a majomféle kedvelők klubjába. Vagyis attól függ, hogy hogyan kedvelik az adott majmokat. Minden esetre az afrikai leopárdnak a bevásárló listáján eléggé gyakran szerepelnek páviánok, akik viszonozzák a sérelmet azzal, hogy előszeretettel lopják és ölik meg azokat a leopárdkölyköket, akikre nem vigyázik a medvecsapda állkapcsú anyuka. Mert ebben a fázisban még meg lehet akadályozni, hogy ne legyen veszélyforrás, illetve a majomcsorda az még mindig egy csorda, ahol minden tagnak a harapása brutális, szóval sokszor van az, hogy a páviánok provokálatlanul bandába támadnak leopárdokra, mert ugye az oroszlánokkal ellentétben ők nem falka banda rajban zsengenek, hanem szólóban. Hasonlóképpen kezdődött ez a sztori is a Kruger Nemzeti Parkban, amikor is egy nőstény leopárd saját magát adta, és mint egy átlagos civil egy pávián anyukával adta be az éhségadójának az árát, úgyhogy nem tűnt föl neki, hogy az indok, amiért a pávián egy anya volt, még mindig ott csimpaszkodott rajta. Ám amikor ezt a nagy cica észrevette, akkor nem úgy tekintett a helyzetre, mint extra kis nasira, hanem érdekes módon gyengéden kezdett el bánni a kölyökkel, mintha sajátja lenne. Úgyhogy a kis páviánnak tényleges anyjának a holtteste még mindig ott volt. Mivel a kölyök még eléggé kicsi volt, ezért nem nagyon tudta felfogni, hogy mi történik, szóval szépen lassan elkezdte követni a nagymacskát, és tényleges anyjaként tekinteni rá. És igen, a leopárd még etette is a fiatal majmot, no meg megvédte mindentől. Viszont ahogyan telt az idő, úgy szépen lassan beütött a valóság is, a majomnak szépen lassan előtörtek a természetes ösztönei, melyek nem nagyon egyeznek meg egy leopárdéval, és ezzel a leopárdnak is a vadász ösztönei. Szóval nem lett boldog vége az egésznek, viszont elbírom képzelni, hogy ahogyan a kölyök megérkezett a más világra, úgy lendületből kapott egy irgalmatlan tockost az anyjától, hogy igen, előtte nyír ki, aztán még őt hívod anyának? Szomorú, de érdekes kezdése ellenére ennek a történetnek a vége eléggé kiszámítható volt.
Na aztán ott van Kamunyak. Kamunyak egy nőstény oroszlán volt, aki legnagyobb valószínűséggel elvesztette a kölykeit, amikor a régi hímet a falkájában leváltotta egy új, mert amikor ez az esemény megtörténik, akkor az egyik legelső dolog, amit az új király tesz, az, hogy az összes kölyköt, ami nem az övé, kiírtja, majd a legszánalmasabb sorozatfornikációba kezd, hogy az ő DNS-ét vigyék tovább. Na igen, Kamunyak valószínűleg nem volt a legmegelégedettebb, és inkább felvette az örökbefogadás csinyát, ami nem szokatlan az oroszlánoknál, tekintve, hogy sokszor vigyáznak és nevelik a nővéreik és hugaik kölykeit. Viszont eddig lekötött, amiről beszéltem, szóval egyértelmű szerintem, hogy pont nem egy rokont fogadott örökbe. 2002-ben a semmiből arra figyelt fel néhány megfigyelő, hogy Kamunyak egy nyársos antilop borjút kísér nem táplálkozási, hanem anyai célokkal. Védte, amitől tudta, mosdatta, ciciztette, ami biztosan volt, minden csak nem laktató a borjúnak, és még érdekesebb módon a borjúhoz alkalmazkodott. Ugye az antilopok csordákban bandázva együtt nyomják a banzájt, no meg a kölykök kicsikét fejlődtebben jönnek a világra, mint a macskák, majmok vagy más állatok, szóval nem annyira lassúak, plusz a csorda ott van figyelemelterelésért és vagy védelemért, szóval egy oroszlánkölyökkel ellentétben ők nem bujkálnak maguktól, hanem fel alá járkálnak, mint egy holdkóros. Szóval Kamunyak ehhez alkalmazkodva nem hagyta magára egy percre se. És igen, vadászni sem ment emiatt. Tudom, mire gondolsz, hogy mi történt, de nem. Kamunyak több mint 2 heten át védte a borjút, mielőtt egyszer vette volna le róla a szemeit, és egy hím oroszlán tette volna azt, amit az oroszlánok csinálnak. Aztán azt gondolhatjátok, hogy itt vége, de nem! Kamunyak még 5-ször lopott el nyársos antilop borjukat szülői célokból. Az információk nem teljesen tiszták, de elvileg néhány az visszatért a csordájához, néhány elpusztult más ragadozók vagy éhség által, míg néhányat megmentettek az emberek és fogságban kellett tovább nevelni, mert nem tudott már a vadonban kebab antilop csordában elhelyezkedni. Ja és igen, mindegyiknél nem volt ideje enni, szóval nem tette, és a kölyköket sem változtatta kalóriává. Mármint elvileg amelyik éhen halt, azt megette, de az oroszlánok, sőt, szinte mindegyik ragadozó és minden evő nem hagyja az ilyen kalóriákat kárba veszni, még akkor sem, ha a saját kölyke volt, mert csak volt. Mondanám, hogy Kamunyak végül büszke anyuka lett a saját kölykeivel, de sajnos nem tudjuk, és utoljára 2005-ben látták őt utoljára. De reménykedni talán nem halálos bűn, pont mint amikor eltűnik a gyereked a dzsungelben, mert talán van esély arra, hogy őt is befogadják az állatok. Az 1980-as, 90-es években a kisgyermek John Szebunya édesanyjával élt, amikor is egy nagyon tragikus és váratlan fordulatot vett az élete. Az édesanyját ismeretlen emberek, vagy egyesek szerint a volt férje megölte, és John pedig eltűnt nyom nélkül. Majdnem egy évvel később viszont a dzsungel mélyében megtalálta néhány ember a szülőfalujából egy lábúj hiányában, illetve a fiú állítólag sokkal szőrösebb volt. A legszokatlanabb dolog viszont leginkább az volt, hogy a fiú teljes mértékben úgy viselkedett, mint egy vervet majom, és egy majomcsorda része is volt. A fiú 4 kézláb közlekedett, és csak hasonló hangokat adott ki, mint a majmok, akiket követett. Amikor a falusiak megpróbálták visszavinni a faluba, akkor nem csak a fiú, de a majmok is ellenezték azzal, hogy dobálták a falusiakat, amivel csak tudták. Ugyanolyan módon, mintha egy tényleges vervet majmot próbálnának tőlük elragadni. Néhányan szkeptikusok a sztorival kapcsolatban, viszont több szemtanú is vallja a történetet, illetve maga Johnny Boy is alátámasztja a történteket, és nem csak nehezen artikulált szavakkal, hisz rengeteg tudós lenyűgözött a vervet majmok felé irányuló tudásával és természetesnek érződő interakcióival, amikor azok a tudósok megkérték arra, hogy bizonyítsa is, hogy szót ért a majmokkal. Az emberekkel viszont kevésbé sajnos, hisz kritikus beszédkészség hiányai voltak a dzsungelben eltöltött éve miatt, emellett nem tud valami kecsesen járni se, plusz a csuklói megszokásból szinte mindig hajlítva vannak, és sokszor akarata ellenére is túlhasználja őket, pont mint egy majom. No meg tele volt férgekkel, amikor visszatért a faluba. De nem csak negativitás John élete, sőt, kifejezetten tehetséges legény lett belőle. Amikor visszatért a falujába, egy keresztény árvaházba cseperedett, ahol nagyon hamar kiderült, hogy szegényes beszédkészségei ellenére gyönyörű ének hangja van, és tagja lett a Pearl of Africa, avagy Afrika gyöngye gyermekkórusnak, mely miatt több helyet látott a világból, mint te vagy én legnagyobb valószínűséggel, és még a mai napig előad az Afrika gyöngye felnőtt kórusaiban itt meg ott, de jobban preferálja a faluja nyugiát. Emellett John még részt vett a speciális olimpián Ugandát reprezentálva, 2-szer is. Egyszer 1999-ben Észak-Karolinában, mint hosszú távú futó, illetve 2003-ban Írországban, mint Uganda focikapitánya. Tehát ténylegesen le a kalappal? Na de befejezem egyes emberek agyának a húzását, és rátérek
A valódi Mauglira, avagy a vadgyermekre, aki inspirálta Rudyard Kiplinget arra, hogy megalkossa Mauglit, és ezzel az eredeti dzsungelkönyvét. 1867-ben Uttar Pradeshben egy vadászcsapat egy barlangot fedeztek fel, amikor is egy farkasfalka mellett egy körülbelül 6 éves embergyermekre bukkantak, aki teljesen vad volt. 4 kézláb közlekedett, nyers húst evett, természetesen nem tudott beszélni, és különféle morgásokkal kommunikált. Ez meghökkentő volt szépen szólva, mert az indiai farkasok előszeretettel vadásztak, és a vadásznak szülők hiányában embergyermekekre, de hasonlóan, mint a jaguár a páviánnal, valamiért ez a kis falka úgy gondolta, hogy inkább nevelik ez alkalommal a szemükben a Big Mac-et, mint sem megeszik. A fiú korábbi életéről nem derült ki túl sok minden, hisz nem tanult meg sose beszélni, és legnagyobb valószínűséggel nem is akart. Miután a vadászok kivonták a fiú nevelőszüleit a forgalomból, elvitték Agrába, egy árvaházba, ahol Dina Szanicsárnak nevezték el, tehát Dina Szombatnak. Mert hindu nyelven a Szanicsár jelentése szombat. És miért? Mert Szanicsáron találták. Miután elkezdett az árvaházban élni, a viselkedése minden volt, csak példamutató, nem, mint említettem, nem tanult meg beszélni, és a morgásokkal meg egyéb állati hangokkal volt hajlandó kommunikálni, annak ellenére, hogy a nevelők próbálták megtanítani beszélni. Emellett Dina nem volt hajlandó sült ételt tenni, hanem csak nyers húst, és miután végzett, egy darabig rágta a csontokat. Ja, és még ruhákat sem szeretett viselni. Mivel nem tudott különösebben kommunikálni sem, ezért nem volt egy szociális pillangó, és inkább preferálta, ha csak békén volt hagyva pucéran. Ám nem volt élete végéig magányos. Annak ellenére, hogy ez már kevésbé volt dokumentálva, elvileg Dinának végül lett egy barátja, aki szintén egy vad gyermek volt, ki hasonló módon viselkedett, mint Dina, és szintén nem tanult meg beszélni, de mondom, alig van infó erről a másik gyermekről. Végül csupán 2 emberi szokást vett fel. A 2 lábon járást és a cigarettázást, melyre az egyik Discord szervertagon biztosan nagyon büszke. Egyébként a cigizést a gondozóktól nézte el legnagyobb valószínűséggel. Akiket nem kéne gondozónak hívnom most így belegondolva, hanem inkább ápolónak. Végül Dina Szanicsár 20 évig élt az árvaházban, és sose tanult meg a társadalomban élni, miközben az egészsége sem volt a legjobb, valószínűleg a rossz diétája és elnyomó traumája miatt, amit szerintem a cigizés sem segített. Végül 1895-ben meghalt tuberkulózisban, ami abban az időben eléggé gyakori volt. Szóval, ja... Annak ellenére, hogy a valódi Maugli története eléggé depresszív, még mindig kevésbé morbid, mintha belefutott volna a valóságban Sírkánba, Bagirába vagy Baluba. Na de én ezzel megköszönöm szépen a figyelmeteket, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, fejeld meg a feliratkozást a csengővel együtt, írjál valamit a kommentekbe, ami jól esik, és öleld meg a szüleidet. Szerintem értékelni fogják. Egyébként végre nekiálltam csinálni az új, hosszabb videójáték videóesszét, ami szintén egy morbida művet fog majd bemutatni, szóval ha megint lelassulnak a videófeltöltések, akkor tudjátok miért. Discord szerveremhez link a leírásban, további kellemes estét!